Emlékeztek, elmesélt egy történetet a szóval? A királyi jogáról. Nem szóval, valamit csináltam. Jó, de múltkor mesélt egy történetet a természetéről, a királyi jogáról. Rájjogáról. A Rájs jogáról. So, do you guys remember that example? What was the example? Emlékeztek a példára? No, they don't remember. No, they don't. Unfortunately, they don't remember. Okay, because I was going to give another example. Just for those who weren't there, briefly we'll recap. Somebody tell the example. Okay. No, I don't remember. I don't remember. Ja, a tantric, a sex, with the hot water, cold water, hands on the right. Okay. Which side is the lady? On the left or on the right? She's on the left. Okay. Aki nem volt itt, tehát itt ül egy hölgy, majd segítsetek, jó? Itt ül egy hölgy, itt ül a férfi, a hölgy jobb kezével a férfi nemi szervét fogja, a férfi közben átkarolja és a bal mellét. És ez a tantrikus szex, ez az erektált állapot fenntartható folyamatosan, elvileg, és ez a király még azt is meglépte, hogy eközben a jobb kezét jéghideg vízbe tette, a jobb lábát pedig forró vízbe, és az állapot megmaradt. Én próbáltam azóta, de nem sikerült. Egyedül próbáltam. Azért nem sikerült, Gábor.